A Periféria Egyesület krízis autójába pakolják be a hajléktalanoknak szánt csomagokat a szervezet munkatársai. A téli hónapokban naponta többször élelmiszerrel és takarókkal keresik fel azokat a közterületeket, ahol hajléktalanok élnek. A következő napok rendkívül hideg időjárása miatt a szokottnál is nagyobb figyelmet fordítanak a fedél nélkül élőkre. November 1-től rákövetkező év április 30-áig egy krízis időszak nevű időszak van, amit a hajléktalanellátásban megélünk. Ugye igen, valóban mínusz 20 fok érkezik, de a mi munkánk az annyiban fog változni, hogy még kifejezett figyelmet fogunk fordítani az utcán élő emberekre. Ez azt jelenti, hogy a krízisautó szolgálat keretében ki fogunk menni minden olyan helyszínre, ahol tudjuk, hogy hajléktalanok élnek, laknak, és felkeressük őket annak érdekében, hogy a lehető legkevesebb ember maradjon kint a közterületen. Amennyiben ez nem sikerül, mert mondjuk valaki bizalmatlan az intézményes ellátásokkal kapcsolatban, akkor megpróbáljuk őket felszerelni a lehető legjobban arra az időszakra, hogy megpróbáljuk, hogy megelőzzük a kihűlés megfagyás veszélyét. A hideg ellen sokan vonulnak be az evangélikus egyház által működtetett oltalom szeretett szolgálat Rákóczi utcai nappali melegedőjébe és éjszakai menedékhelyére, ahol ételt és orvosi ellátást egyaránt kapnak a rászorulók. Természetesen mi is készülünk erre az időjárásra. Mindenek előtt azzal, hogy folyamatos nyitvatartás van, tehát a nappali melegedő és az éjjeli menedékhely között az a nyitvatartást azt folyamatossá tesszük, tehát mindig valahova tudnak jönni. A másik az, hogy ilyenkor krízis időszakban nincs korlát, mindenkit fogadunk, mert életmentésről van szó, tehát mindenkit tudunk fogadni. Az éjjeli menedékhelyen, ha szükséges, akkor matracokon és a folyosókon is, hogy fűtött helyiség legyen. Az intézményben népkonyha működik. Itt biztosítanak legalább egyszeri meleg étkezést a segítséget kérőknek. Ilyenkor a ellátottaknak a étkezésére is nagyobb hangsúlyt fektetünk, hogy fizikailag ne robbanjanak le, így nem csak a nappali melegedőn a népkonyhán kapnak élelmet, hanem forró teát, zsíros kenyeret, sokszor adományokból az éjjeli menedékhelyen is tudunk osztani. A szeretett szolgálat vezetője hangsúlyozta, nagyon fontos, hogy ha valaki az utcán rászoruló vagy esetleg fekvő, alvó embert lát, azonnal értesítse a szociális ellátásért felelős szervezeteket, súlyosabb esetben a mentőket vagy a rendőrséget, így megelőzhetőek a kihűlés miatti halálesetek.